Eklektikus design, ez a legkevesebb, amint elmondhatunk a munkájáról. Őrsikló, gyümölcsfacsaró, és ez az épület, amelyben ma vendégek vagyunk. Ismerjük a nevét, de sokkal kevésbé magát az embert, aki a név mögött rejtőzik. Philip Stark már hosszú évtizedek óta tervez mindenfélét, mégis úgy tűnik, mintha sohasem fogynak ki az ötletekből. Így van? Nézze, gondolkodhat erről úgy, mint sok különféle dolog keverékéről. De alapvetően ez egy mentális betegség. Egy mentális betegség, amelyik, ahogy egyre többet tudunk az agyunk elektromos ábrázolásából, a szinapszisok kapcsolódásából ered. Úgyhogy tényleg egyfolytában jönnek az ötletek. Persze az ok megváltozott. Fiatalon az ember ki akarja próbálni magát, ki akarja fejezni magát. Én már túl vagyok ezeken, és nem vagyok fiatal. Mégis csinálom tovább. Azt hiszem, csak azzal igazolhatjuk a létezésünket, ha szolgálunk. Ön kit szolgál pontosan? A közösségemet. Tudja, végső soron mindenki a saját törzsét képviseli. Nincs szükség arra, hogy valaki más legyünk. Csináld önmagadért, a feleségedért, az édesanyádért, a barátaidért, és ezen az úton eljutsz az igazsághoz, a becsülethez. Ez éppen ellentéte a marketingnek, és éppen ez az, ami működik. A szomszédos törzsnek is megvan a maga dizájnere, szóval ne próbálj valaki más dizájnere lenni. Egyszer azt mondta, hogy az álmaiból merít ihletet. Ez hogyan működik? Autista vagyok. Szerencsére csak egy kicsit, de nyilvánvalóan autista. Vagyis... Honnan tudja? Tudja, aki nem beszél senkivel, nem találkozik senkivel, aki nem néz tévét, aki nem érti, amit mások magyaráznak neki, aki szívesebben van egyedül, mint mások társaságában, az végül elkezdi érteni bizonyos dolgok működését. És ez az autizmus lehetővé teszi nekem, hogy szinte teljesen magamban élhessek. Nem kapok információkat a külvilágból. Ami engem érdekel, ha fogalmazhatok így, mélységesen kíváncsi vagyok az emberre, és szeretem azt az embert, aki mi vagyunk. Ha mindenkitől különbözik, honnan tudja, kik vagyunk? Vagyunk, akik vagyunk, ez nagyon egyszerű. Mindenki képes megérteni bizonyos dolgokat, ön is. Ha ránézek a hangtechnikusra, akkor én is megértek más dolgokat. Végül is van egy csomó jel, apró tudatalatti jelek, amelyeket a társadalom bocsát ki, mi pedig megértünk. Ebben a munkában, az enyémben az az érdekes, hogy sohasem ugyanúgy gondolkodunk. Itt nem egyszerűen azt ismételgeti az ember, amit társaságban hall, vacsorákon vagy koktélpartikon. Itt van néhány kérdés, amelyet a nézőink tettek fel az interneten. Egy kicsit többet akarnak megtudni önről. Tessék. Janik azt kérdezi... A jó öreg Janik. Szóval azt kérdezi, milyen akadályokat kellett legyőznie a pályafutása során, mire eljutott idáig. Nincsenek akadályok. A dolgok apránként történnek meg. Elkezdtem rajzolgatni az iskolában, az órán. Erre a tanár kiküldött a teremből, mert nem figyeltem oda. Sohasem tettem le a vizsgát, mert képtelen voltam megérteni, hogy miről van szó. Aztán egyszer a professzor meglátta, amit rajzoltam, és akkor életemben először üzletet kötöttem. Én odaadtam nekik a rajzaimat, ők meg békén hagytak. Szóval akkor kezdtem el a rajzaimból, meg a dizájnjaimból élni, lehettem vagy 5 éves. És lassanként csináltam valamit egy barátomnak, a falumnak, aztán később a hazámnak. Aztán valaki a világ másik felén azt mondta, hogy az a kis francia srác nem is ügyetlen, és utána már csak dolgoztam, és dolgoztam, és dolgoztam. Ezért annyira fontos a becsületesség. Ha csinálsz valamit, ami nem jó, az rögtön kiderül. A becsületesség, befektetés az emberekbe, befektetés a kreativitásba, a folyamatos munka önmagunkon, másokon, strukturális ismeretek, erre van szükség. Akadályok nincsenek. Úgy érzi, hogy Franciaország, Európa eléggé segíti a
fiatalokat, hogy kis design vállalkozásokat indítsanak? Először is nem a dizájn a lényeg, nem az számít, hogy... Akkor mondjuk fiatal vállalkozókat. Hadd mondjak valamit. Csinálhatsz akármit, akárhol. Voltak emberek a koncentrációs táborokban, Dachauban és Treblinkában, akik krumpliból készítettek rádiót, akik meg tudtak menekülni. Még ha a gödör legmélyén vagy is, még ha a bánya legmélyén is, és a fejedre estél, akkor is van lehetőséged a túlélésre. Akármilyen helyzetbe kerülsz, mindig tehetsz valamit. Ez a legszebb az egészben, ez a legizgalmasabb. Ha minden könnyű volna, minek csinálnánk? Inkább az ágyban maradnánk, mert az is könnyű. Visszatérnék valamire, amit korábban mondott, hogy ön nem része a mainstreamnek. De a designerek között mégis ön a legnagyobb híresség. Bosszantja ez a címke, vagy elfogadja? Ne keverjük össze az emberről kialakult képet a magánélettel. Ami a nyilvánosságot illeti, a médiának celebekre van szüksége, akikről sztorizhat. De ez nem jelenti azt, hogy akiről szó van, az tényleg celeb. Ha megnézi az újságokat, alig fog fotót találni a feleségemről meg róla. Esetleg láthat a tévében, és ha a műsor, mint ahogyan például az ön műsora is komolyabb, akkor beszélgethetünk komolyabb dolgokról is. Ettől eltekintve egyáltalán nem vagyunk celebek. A feleségem és én úgy élünk, mint a remeték. Ez talán furcsán hangzik, mondjuk inkább, hogy szerzetesek. Luxus körülmények között, de akkor is szerzetesek. Nehezen találna valakit, aki kevésbé celeb, mint mi. Ön megosztja az embereket? Azt kérdezi, hogy megosztom-e az embereket? Franciául inkább úgy mondanánk, hogy megoszlik az emberek véleménye rólam. Igen, nem is vitás. Hihetetlen, egyszerűen hihetetlen, hogy bizonyos emberek mennyire szeretnek a jelek szerint. Vannak, akik Istennek képzelnek, ami nevetséges. Vannak, akik sírni kezdenek, ha meglátnak. Vannak, akik csak akkor házasodnak össze, ha én is elmegyek az esküvőjükre. Ez őrület, totális őrület, sokkoló. Meg persze vannak olyanok is, akik gyűlölnek. Egyszerűen gyűlölnek. Akik képesek lennének megölni. Fogalmam sincs, hogy miért, hiszen semmit sem ártottam nekik. Léteznek kevésbé szélsőséges vélemények is. Sokan ellentmondásos figurának tartják. Egyfelől sokat beszél a környezetről, ugyanakkor a leggyakrabban műanyagot használ. Megmagyarázná, hogy miért? Ha van valaki, aki nem ellentmondásos, akkor az én vagyok. Műanyagot használni sokkal környezetbarátabb dolog, mint például fákat kivágni, vagy teheneket leölni. Hát így csinálom, így gondolkodom erről. Mindig is a műanyagok használata mellett voltam, és ma már bioplasztikot használunk, ami lebomlik. Teljesen következetes dolog szintetikus anyagokkal dolgozni a természet védelme érdekében. Óvatosan kell bánni az elhamarkodott és felületes véleményekkel, a divatos véleményekkel. Ide kapcsolódik egy másik nézői kérdés, Tugut Szirpallitól. Szokott-e gondolni a termékei okozta lehetséges környezeti és társadalmi károkra? Hát persze. Éppen ezért próbáltuk meg bedobni például a bérelhető bútor koncepcióját. De kiderült, hogy az ötlet nem működik. Az emberek nem csinálták, senki sem hozta vissza a bútort. Ezért dolgozom évek óta azon, hogy hogyan léphetünk át a műanyagok utáni korszakba. Mi történik, ha elfogy a kőolaj, és egyszerűen nem lesz több műanyag? A műanyag fontos. A világ 80%-a szegény, és hatalmas szüksége van műanyagra. Például venni egy egyszerű lavort egy afrikai piacon. Nem a tárgy az, ami önmagában szennyező. A vásárlás a szennyezés. A környezetvédelem ott kezdődik, hogy megkérdezem magamtól, vajon tényleg szükségem van rá? Ez mindenkire vonatkozik. Rám is. Mindenkire. Beszéljünk arról az épületről, ahol most vagyunk. Ennek a csodaszép háznak hosszú története van. Elégedett, amikor körbe sétál? Hogy elégedett vagyok-e? Ahhoz előbb tudnom kell, hogy elértem-e a célomat. Megszállottan követem ezt a célt már több mint 30 éve. Ha egy mai átlagos házat veszünk, az ember nem kap valami sokat a pénzért. Megpróbáltam csökkenteni a kockázatokat. Minden épületet 35 különböző módon lehet alkalmazni. Több energiát termel, mint amennyit felhasznál. Építészetileg teljesen semleges az
azért, hogy a lakók a maguk képére formálhassanak. Ezzel a készházzal szívességet akartam tenni az embereknek. Még nem értem el minden célomat, de ez az épület már elérhető áron állítható elő. Tömeggyártás esetén annyiba kerülne, mint egy autó. Mennyibe kerülne? 5 hálószoba, egy csodálatos nappali... Ez a ház azért ilyen nagy, mert 5 gyerekem van, és nem mindenkinek van 5 gyereke. A ház nagyjából 300 négyzetméter, az ára körülbelül 2000 euró négyzetméterenként. Egy ilyen minőségű épületért nagyon jó ár. Tehát 600 000 euró. Igen, ez tisztességes ár. Nincsenek benne hamis ígéretek, ez nem a reklámról szól. Senki sem állítja, hogy ez a legolcsóbb ház a világon, az nem volna igaz. Nem is lehetne még olcsóbb, mert akkor nem volna elég tartós. Márpedig a tartósság, az örökölhetőség, hogy a nemzedékek átadhatják egymásnak, elég ritka fogalmak lettek. Inkább a nagyszüleink szavai. Az örökség szó manapság szinte avantgárd. Csak egy rövid kérdés. Valaki azt mondta, hogy inkább 4500 euró négyzetméterenként. Akkor 4500 euró, ha minden extrát beleszámolunk. Alapvetően jó minőség, amit biztosra vehet. Ha ezután még akar egy úszómedencét, akkor vesz egy úszómedencét. Vagy bármit. A vásárló tudja, hogy mit akar. A mi dolgunk az, hogy ezeket a lehetőségeket feltüntessük a katalógusban. Összhangban van ez az alapelveivel. A ház elvileg demokratikus és környezetbarát. Ez az ár is demokratikus? Igen, ahogy az előbb is mondtam. Ez az ár igazságos, inkább alacsonynak nevezhető. Vagy mondjuk átlagosnak. Szóval ez teljesen tisztességes ár. Újabb online kérdés Mr. Greentől. Mi a fontosabb önnek, a funkcionalitás vagy a szépség? Ez nagyon kedves kérdés Mr. Greentől. Nagyszerű, hogy van nála otthon internet, hogy van számítógépe, de azt hiszem, hogy a kérdés még a 18. századból való. A célszerűség mindennél fontosabb. Még egy versnek is van célszerűsége. Egy vers azért szép, mert a ritmusa megnyugtató. A szavak képeket szülnek, a képek érzéseket keltenek. És a végén az ifjú hölgy, akinek elszavalja ezt a verset, a karjaiba omlik. A versnek tehát van funkciója, és működik. Semmi sem szép, ami nem úgy van felépítve, hogy működőképes legyen. Maradjunk a célszerűségnél. Ön együtt dolgozott ezen az épületen Ricóval, de voltak más híres partnerei is. A leghíresebb köztük Steve Jobs, akinek a jachtján dolgozott. Hogy jött ez a munka, és milyen volt, hogy sikerült? Nem szívesen beszélek erről, mert ez egy privát megbízás volt, és Steve Jobs mindig is vigyázott a magánszférájára. Nem szeretnék belemenni a részletekbe. Amit elmondhatok, úgy döntött, hogy akar egy hajót. Eleinte egyáltalán nem akart, de aztán meggondolta magát. Végül is megérdemelte, nagyon keményen dolgozott. Az egész világon keresett valakit, aki osztja a filozófiáját, és a végén természetesen csak is engem találhatott meg. Én terveztem a jachtját. Persze később azt mondta, hogy ő maga tervezte, de hát ez jellemző rá, hogy eltorzította a valóságot. 1,5-2 óra alatt megrajzoltam a jachtot, és megmutattam neki a modellt. Azt mondta, ilyesmiről még csak nem is álmodott. Aztán 7 éven keresztül hozzá sem nyúltunk, de Steve-vel megbeszéltünk minden apró részletet. Nagyon megerőltető munka volt, mert Steve iszonyatosan igényes ember volt. Mondhatnám, az igényesség istene, a hajthatatlanságé, a perfekcionizmusé. És én voltam a császár. Színtiszta filozófia volt. Kérem, kommentálja a következő idézetet. Ön azt mondta, sohasem lesz még egy ilyen minőségű jacht, mert nem lesz még egyszer 2 ilyen őrült, aki együtt dolgozik egy ilyen projekten. Így igaz. Ez lehetetlen. Senki sem fogja utánunk csinálni. Ez 2 ember agyviharzása volt. Volt egy vízió. Kísérleteztünk, valami egészen újat kerestünk. Szinte tagadtuk a fizikai valóságot, mégis sikerrel jártunk.
Abszolút képtelenség egy 80 méter hosszú jachtot építeni. Nem hinném, hogy létezik még két ember, aki ennyire ügyel minden apró részletre, és közben ugyanazt a filozófiát vallja. Nem talál senkit, aki ennyi szellemi energiát és ennyi időt fektetne egy ilyen vállalkozásba. Biztosan nem lesz még egyszer ennyire őrült projekt. Említette, hogy nem lett jó vége a történetnek. Jobs úgy adta el, hogy az egész az ő ötlete volt. Azóta már megbékélt ezzel, vagy érez még keserűséget? Erre nem válaszolok, ez pletyka, nem érdekel. Rendben, beszéljünk inkább a Virgin Galacticról, egy másik projektről, amelyben részt vett. Jegye van az első űrkirándulások egyikére. Hogyan képzeli ezt az utazást az ismeretlenbe? A Virgin Galacticnál egyfajta templomőr voltam. Templomőr, mármint filozófiai értelemben. Elnézést, hogy ismétlem magamat. Sokan azt mondták, hogy ez a gazdagok játékszere. Előbb egy Rolls-Royce, aztán a jacht, egy magánrepülőgép, végül az űrutazásra költik a pénzüket. Igen. És nem. Manapság a hadsereg fedezi fel és hódítja meg a világűrt, nem pedig mi. Nekem pedig semmi kedvem a jövőmet, az utódaim jövőjét katonákra bízni. A világűrt privatizálni, demokratizálni, csökkenteni az árakat fontos lépés. Nem az út vége, de jó lépés jó irányba. Mit gondol személy szerint az űrutazásról? Van egy kis személyes problémám. Amióta elkezdtem dolgozni a Virginnek, klausztrofóbiás lettem. És gondban vagyok a centrifugális erőkkel is. Nem tudom, hogy végül csak ugyan képes leszek elutazni a világűrbe, mert ezek a dolgok sehogy sem illenek össze. Ön volt ennek a vállalkozásnak a művészeti igazgatója, ön tervezte az űrruhákat, de azt olvastam, hogy szeretné, ha az emberek kezdetben vesztelenül utaznának a világűrbe. Így van ez? Nem, az csak vicc volt. Csak úgy mondtam valamikor, már nem is emlékszem pontosan. De valóban rám val ez a fajta humor, ilyen poén. De most mégiscsak beugrott. Tényleg ezt mondtam. Azt mondtam, hogy az űrturistákon csak valami minimális ruha legyen, hogy mindent testközelből érezhessenek. Van egy szabály. Minél több az anyag, annál kevesebb benne az ember. És most itt van ez az űrutazás, amely teljesen egyedülálló. Nem lenne szabad, hogy bármi megzavarja az élményt, nem lenne szabad, hogy szorítson a farmer nadrág öve. Olyan közel kell kerülnünk az álmunkhoz, amennyire csak lehetséges. Ezért tetszene, ha az űrturisták meztelenek lennének. Az űrruha minimalista lesz, hogy ne zavarhassa meg az álmot. Melyik kreációjára a legbüszkébb? Az életemre. Az életemre és a munkámra. Ez egy paradoxon. Nem vagyok büszke magamra, mint emberre. Állandóan szégyent érzek valami miatt. Sohasem tartom magamat annyira jónak, mint amennyire jó szeretnék lenni. Közben megöregedtem. Legfeljebb 15 évem lehet az életből. 15 év múlva elégedhetnek, és a hamvaimmal kiírhatják, hogy tisztességes ember voltam. Fejezzük be a beszélgetést Corinne Wenner kérdésével. Philip Stark, le tudná rajzolni nekem a boldogságot? Tudja, őrült megszállottság ez, ami a boldogságot illeti. Mintha az életben kötelező volna a boldogság. Mintha a boldogság volna az élet értelme. De hát a boldogságot keressük. Nem, én egyáltalán nem. Hogy őszinte legyek, én ezt hülyeségnek tartom. Az életben először is meg kell találnunk a szerepünket. Minden ember egy szál, egy rost, része egy kötélnek. A kötélnek, amely a szüleinkből, a civilizációból van fonva. Tovább kell fonnunk, és új kötelet kell létrehoznunk. Az az egyetlen feladatunk, hogy az új kötél jobb legyen annál, mint amit mi kaptunk.
És amikor a gyerekeinkre hagyjuk, azt mondhassuk nekik, megtettem, amit tőlem tellett. Tegyük a dolgunkat méghozzá a legtöbb szépséggel, a legtöbb költőiséggel, a legnagyobb keménységgel, tisztességgel, és persze humorral. Erről van szó. Így van jó. Philip Stark, köszönjük. Szívesen. Nagyon filozofikus volt. Jobb, mint székekről beszélni, nem? Egyetértek.